szépen elérték azt, hogy a nők kezdjenek el úgy viselkedni, mint a férfiak. Mit csináljanak? Például dohányozzanak. A férfiak azok régen dohányoztak, szivaroztak vagy pipáztak, a nők sose. Nagyon ritka volt, hogy valaki szivarozzon vagy pipázzon nőként. Hát most már a nők ugyanolyan arányban dohányoznak, mint a férfiak. Elérték azt, hogy hordjanak nadrágot, kicsi legyen a hajuk, régen olyan, hogy kis haj nem volt egy nőnél. Természetes volt, hogy legalább válig verő haja van egy nőnek. Ez természetes volt. Elérték, hogy legyen kis hajuk, tehát hasonlítsanak a férfiakhoz. Miért? Mert onnantól kezdve, hogyha a férfiakhoz hasonlítanak, akkor majd úgy is akarnak működni, mint a férfiak. A férfiaknak mi volt az életükben mindig a fontos? Az, hogy kifelé megmutassák, hogy ők kik. Tehát, hogy ők képesek. A férfinak mindig fontos volt az, mióta a világ, hogy kifelé megmutassa ő azt, hogy képes. Tehát, hogy ő egy férfi, ő képes valamire. Na hát ezt elérték szépen a tömegtájékoztatással. Hát most gondolják bele, hogyha az emberek csak egymással beszélgetnek, akkor elérték volna azt a nőknél, hogy a nőknek, egy fiatal nőnek az legyen a legfontosabb, hogy karrier, hogy karriert építsen. De a férfinak mindig fontos volt az, hogy milyen szerepet tölt be a társadalomba. A nőnek ez ilyen századrangú kérdés volt, hogy ő milyen szerepet tölt be a társadalomba. De elérték, képzeljék el, hogyha csak egymással beszélgettek volna az emberek, akkor elérhették volna náluk a nőknél, hogy a karrier az egy fiatalnak a legfontosabb dolog legyen, egy fiatal nőnek. Hogy? Hát sehogy, hát szóba se került volna ez a téma. De elérték. Ezért ugye kikerül egy nő az iskolából, lehetőleg mit tudom én 24 éves kora után, mondom után, amikor már rég kellene lenni egy-két gyerekének, utána mi a fontos? Gyorsan teremtsünk egzisztenciát, tehát legyen anyagiak, minél több. Mit tudom én, minimum legyen egy nőnek egy lakása, de azért, hogy legyen egy lakása, azért dolgozni kell ám keményen, még akkor is, ha hitelre veszi fel, bár azt a hitel részletet azt ki kell fizetni. Oké? Tehát, hogy fontos a nőknek, hogy függetlenítsék magukat, nem? Fogják, aztán otthagyják a szülői házat, mit tudom, és elkezdenek karriert építeni. Nem ezt csinálják? Aha, tehát első a karrier, és akkor ugye 28 éves kor környékén, illetve utána 28 éves kort követően, tehát a harmadik, negyedik, 7x4-28, tehát a negyedik 7 éves turnus után, vagy időszakasz után szépen beindulnak az ösztönök. Milyen ösztönök? Hát a családteremtési ösztön. Aha, igen ám, csak 28 éves korra kialakul az ego. Így van. Na, akkor fizetek én be, hogyha valaki már nem kellően jó állapotú, hogy tud-e annyira tudatos lenni, hogy alkalmazkodjon a férjéhez. Na, arra azért befizetek. Mert egy tudatos nő, aki azt tud tudatos lenni, aki jó állapotú, de aki nőként karriert épít, az biztos, hogy nem jó állapotú. Az hogy biztos, mert a karrierje révén annyi zaklatottságot kap, hogy beleződül. Vagy nem? Hát dehogy nem. Hát minél jobban karriert épít egy ember, annál több zaklatottságban van része. Ez egyértelmű. A mai világban ez így működik. Tehát egy nő mikor karriert épít, annyi stresszt és zaklatottságot kap, hogy neki jó állapota nem lesz. Elérték a nőknél, szuperul csinálták. Ezáltal a nők azok, de ez nem csak a nőkre igaz, hát a férfiak sincsenek jó állapotban. Tehát ezáltal az emberek nem lesznek jó állapotúak, tehát a nők se, nem képesek arra, hogy gondolkodjanak. Na most 28 éves kortól ki van csukva, hogy valaki alkalmazkodjon a másikhoz? És mindig a nő alkalmazkodott a férfihoz a történelem során. Mindig, mondom mindig.
és ezt elérték, hogy a nők ne tudjanak alkalmazkodni a férfiakhoz. Elérték. Ezért mit csinál a nő? Hát valami férfit kellene szerezni, hogy szüljek egy gyereket. Ezt csinálják. És akkor csináltat magának egy gyereket, de akkor már jóval túl van a 28-on, mert azért nem így megy az, hogy betöltöttem a 28-at, azt már szülök is egy gyereket. Hát ezért vannak, akik 30 vagyis 35-40 éves korukban szülik meg az első gyereküket. Hát nem egy embert ismerek, csak visszamegyek anyósomra. Anyósom 34 évesen szülte az első lányát, ami azt jelenti, hogy hogy működik ez, csak hogy megértsük. Tehát amikor egy ember valamihez nehezen jut hozzá, tehát sok időt kell azért leélni, hogy valamihez hozzájusson, ami benne van, hogy kell neki, mert ugye a legtöbb nő úgy gondolja, hogy kell neki a gyerek, nem? De ezt úgy kitolja, tehát kitolja, és elérkezik abban az időszakban, amikor már nagyon kellene az a gyerek, és ez bármire igaz, amit az ember nagyon nehezen szerez meg, azt nagyon megbecsüli, tehát nagyon megbecsüli, tehát óvja, félti, nagyon vigyáz rá. Nézze meg, ha valaki nagyon megdolgozott az autójáért, akkor állandóan subickolja. Ha valakinek könnyen jött az autó, akkor le se fütyüli, tönkre megy, majd lesz másik. Oké? Na ugyanez vonatkozik a gyerekre. Minél nehezebben született meg az a gyerek, minél tovább kellett várni rá, annál jobban fogja óvni, félteni az az anyuci. És ezáltal, mivel óvja, félti, sok mindent nem, tehát nem tud az a gyerek kipróbálni. Nem tud kipróbálni, mert óvták, féltették. Akkor, mivel késői gyerek, ugye ezért hogy gondolkodnak? Hát az, hogy adjunk meg neki mindent. Tehát mindent. Na most, ha egy gyerek megkapott gyerekkorban mindent, hát felnőttként is mindent akar. Na, hogy ma azt mondja nekem bárki, hogy nem szokja meg azt, hogy ez így működik. Ha gyerekkorban mindent megkapott, akkor felnőttként is mindent akar. Csak ez nem így működik, mert ha mindent akarunk felnőttként, akkor nagyokat fogunk koppanni, mert mindenhez nem jutunk hozzá, amit akarunk. És ezért komoly gondjai lesznek azoknak felnőttként, akik gyerekkorban megkaptak mindent, meg elkényeztették őket. Tehát például, ha megnézik, nem a férfiakra szokták mondani, hogy hisztis, hanem a nőkre. Tehát például ez van egy ilyen toldalékszó, amit hozzátesznek, P-vel kezdődik és A-val végződik, és azt mondják, hogy hisztis, P-vel kezdődő, A-val végződő szó. De azt nem a férfiakra szokták mondani, és ez valahogy nem véletlen. Miért? Mert annyira félti, óvja a saját gyerekét, és még véletlenül sem meg ne haragudjon a gyerek rá, ezért nem neveli ki belőle a hisztit. És felnőttként hisztizik az a nő majd. Hát én meg arra befizetek, hogy a férje meg hogy fogja tolerálni a hisztiét. És akkor egész életében ugye úgy akar elérni dolgokat, hogy hisztizik. Nem egy hisztis nőt ismerek. Tehát nem egyet, hanem nagyon sokat sajnos. Akiből nem nevelték ki 2 éves korban a hisztit. Mert körülbelül akkor van, akkor jelentkezik először. 1,5-2 éves kortól. Nem nevelték ki.
hát a férfit az könnyebben pofon vágják, vagy rácsapnak a seggére, vagy alányomják a csap alá ugye a fiú gyereket, mert hát az fiú, azt nem lesz semmi baja, ezért a férfiak kevésbé hisztisek felnőttként. De a nőt, hát hogy? Hát egy kislányt alányomni a csap alá? Hát ezt még véletlenül sem, nehogy már sérüljön szegény. És ez úgy működik, hogyha megnézik, egy 20 éves mondjuk megszülte az első gyerekét, az ilyen lazán kezelte a gyereknevelést, most simán fogta, kislányom nem tetszik a dolog, mész a csap alá, azt annyi. Jaj, de egy 35 éves, na arra befizetek, hogy alányomja a csap alá a hisztis lányát, vagy a hisztis fiát, arra azért befizetek. És akkor milyen gyerekek lesznek? Általában, nyilván kivételek vannak, mert van aki esetlegesen jól neveli a gyerekét, de ez ritka az idősebb szülőknél. Én csak azt látom, hogy elkényeztetett, az idős szülőknek mind elkényeztetett a gyereke. Én ellenpéldát sajnos nem látok. Én nem találkoztam olyan példával, hogyha valaki mondjuk az első gyereket későn szülte, ne kényeztette volna el. Nem találkoztam, még ott is van rengeteg példa, ahol több gyereket szültek, és az utolsó már olyan 35-40 éves korba született, és a kicsi az el lett kényeztetve a többihez képest, aki időben született, a kicsi az el lett kényeztetve, mert hát ő a kicsi, hát azt óvni, védeni, stb. Kell, mert ő a kicsi. Tehát hogy lehet ezeket a dolgokat megoldani, hogy önnek egy olyan gyereke legyen, aki megállja a helyét az életben? Azt nem tudom, hol tanítják. Hát egy hely van, az biztos, ezt úgy hívják, hogy nyílt akadémia.